Sikerült? Sikerült. Nagyon jó. Akkor gyere ide a asztalunkhoz. Megfogod, picit így benyomod, csak ennyire. Jó, és az egyesből így. Itt nyom meg az automatikus pipettel, csak egy picikét. Azaz, még egy picit. Jó. Egyes. Szívjad föl, engedd el a pipettet, és akkor fölszív. Elég már sok. Vissza egy picit, vissza. Úgy, annyi elég. 1 mm belerakod. Engedd el, akkor ő beleönti. De úgy engedd el, hogy most még egyszer nyomd meg, a füvet is felszívod. Azaz. Ügyes, leteszed, megfogod a 2-es reagenst, ez a lugos lecsapó. No, ez egy picit egyszerű. Megnyomod, felszívod 1 mg, szívod, engedd lassan el, úgy elég, jó, tökéletes. Most jó, azaz, nagyon ügyes, mert rá is jöttél, hogy kell. Beereszted, engedd el, de közben kicsit följebb, azaz, nagyon jó. Jó, na akkor leteszed a reagenst, azaz, becsukod a száját, úgy, akkor most ugye egy kicsikét kijött, most megtörlöd a törlőronggyal az egész üveget. Nagyon jó. És akkor fölrázod. És lehet látni, milyen gyönyörű, szép színű a csapadék. Jó, és akkor készen van a mintavétel, és akkor ide beteszed a helyére. Oldott oxigén vizsgálatát fogjuk elvégezni a Ráckevei Soroksári Dunaák partján, a Soroksári rév mintavétel helyen. Az oldott oxigén vizsgálata előtt megmérjük a levegő és a víz hőmérsékletét. A levegő hőmérséklete 23 Celsius. Víz hőmérséklete pedig 11 Celsius. Az oldott oxigén mérése előtt csiszolatos üvegbe buborékmentesen felszíni vízből mintát veszünk. Mintavétel után a vízben lévő oxigént 2 vegyszerrel megkötjük. Az egyik a mangánszulfát, a másik a lúgos lecsapó. A 2 vegyszer csapadékot képez az üvegben. Tájékoztató mérést végzünk testcsik segítségével nitrát tartalomra. Kevesebb, mint 10 mg per liter nitrát található a vízben, ez megfelelő az élővilág számára. Következő vizsgálatunk a pH vizsgálat. Tájékoztató pH mérésünk hetes eredményt mutat, mely semleges pH-t jelent, mely megfelel a Ráckevei Dunaák élőlényei számára. Az oldott oxigén további vizsgálata a laboratóriumban fog történni. Az oldott oxigén mérését Mészáros Attila segítségével fogjuk elvégezni itt a Vituki laborjában. A helyszínen az oldott oxigént mangánklorittal és lugos iodoziddal reagenssel tartósítottuk, majd a Vituki laboratóriumban fél óra várakozás után a kicsapott csapadék leülepedett, itt láthatjuk azt. A felesleges vizet vízsugár szivattyúk segítségével szivattyúk. A csapadékot 50%-os kénysavval beoltjuk.
Ezután konyagszínű oldalt kell. Ezt az oldatot nátrium-tioszulfáttal szalmaszínűig titráljuk. Keményítő indikátort hozzáadva kék színűvé válik. Tovább titrálva színtalan lesz. Jó, most kever, állj vele. Jó, és most már innentől cseppönként keverd össze. Jó. Jó, kever. Még egy csepp. Egyik pillanatra átfogunk. Most egy csepp. Jó. Kész. Most keverj egyet. Keverj össze. Most kapott rá. Most már jó. Ezután leolvassuk a bürettáról a fogyott mennyiséget, majd pedig a szabvány szerint kiszámoljuk a mintában lévő oldott oxigén mennyiségét. A kísérlet során 16,8 ml nátrium-tioszulfát fogyott. A vassai zsilipnél az oldott oxigén mennyisége 12,42 mg/liter, míg a soroksári lévnél 11,479 mg/liter. Mindkét eredmény megfelel az élővilág számára.